Bronz vasárnapon a Daniel Spearbrest együttes Swing karácsony című koncertjével hangolódhattak az ünnepre a Makálmán moziba érkezők. Az előadás után a mozi előtti téren az ünneplőket Lisztes Éva Adi Endre karácsony című versével köszöntötte, majd Kis János baptista lelkipásztor hirdetett igét. Az advent latin szóból ered, és azt jelenti, hogy az Úr eljövetele, vagyis Jézus Krisztus eljövetele. Az advent időszakban, de egyébként egész életünkben erre kellene készülnünk. Az ember döntés elé állítja Jézus szava, mely alapján el kell döntenünk, hogy nyugtalankodni akarunk a tudomány által vázolt jövőkép kapcsán, vagy pedig Jézusra figyelünk és hallgatunk az ő szavára, és megpróbálunk hinni. Mert akárhogy is vizsgáljuk, az advent központi szereplője az maga Jézus Krisztus. És aki hisz benne és engedelmeskedik Isten hívásának, az nem csak a jövőt várja, hanem a jövő urát is, Krisztust. Hangzik szerte a világon ma is a jó hír, az evangélium, amelynek nagy része már beteljesedett. Hiszen emlékezni fogunk karácsonykor szenteste és az ünnepeken Jézus Krisztus megszületésére. Az Isten emberré lett. Ott hagyta a menny dicsőségét, és az ő gazdagságát, egy szegény élet értünk, hogy az ő szegénysége által mi meggazdagodhassunk. Megszületett emberi testet öltve, hogy az ember megértse az Isten üzenetét. Hogy meglássuk, hogy Isten szeretettel van felénk. És az ő szándéka ne az, hogy elveszünk, és ne az, hogy ilyen jövőképpel megküzdve kelljen nyugtalansággal a szívünkben élni napról napra, és félni a jövőtől, félten a gyermekeinket, az utódokat, hogy milyen világban kell élniük, hanem azt akarja, és azért jött, ami megváltunk, hogy elhozza Isten üzenetét. Amíg itt járt a földön, tanított. Tanította az ige által. Szabadított embereket, gyógyított kapcsolatokat, és hirdette a boldog jövőképet. Elérkezett a pillanat, amikor a Golgota keresztjén meg kellett halnia. Azért, hogy ne nekünk kelljen szenvedni a bűneink adóságát, ne nekünk kelljen elkárhoznunk, és ne minket sújtson az ítélet. Értünk halt meg, magára vette a mi adóságunkat. Nem maradt a sírban, harmadnapon föltámadott. Föltámadott, és ezzel legyőzte a legnagyobb ellenségét az embernek, a halált. Győzött. Azután fölment a mennybe, és azóta is végzi a főpapi szolgálatot. Ahogy olvastuk az igéből, az imádság mellett helyet készít azoknak, akik hisznek. Karácsony üzeni Krisztus van. Karácsony üzeni.
az adventi koszorú második gyertyájának lángját Török Istvánné, a Bihari Népművészeti Egyesület tiszteletbeli elnöke gyújtotta meg.